Hazai pályán a Komárno elleni felkészülési mérkőzésen aratott 88-67-es győzelemmel mutatkozott be az Albacomp Fehérvár kosárlabda csapata. A szerda esti találkozóra mintegy 1500 néző volt kíváncsi a Vodafone Sportcentrumban, akik láthatták a csapat új játékosait is, köztük a próbajátékon lévő amerikai Claxtont. Az új játékosok mellett a régi felfogás is szembetűnő volt a találkozón, vagyis a fehérvári együttes jó védekezéssel és gyors ellentámadásokkal szerzett pontokat, elsősorban Handlein, valamint Keller révén, de Supola is 10 pont felett zárt a találkozón. Branislav Zunic természetesen a fiataloknak is lehetőséget biztosított, akik közül Madár András 8 ponttal hálálta ezt meg. Az Alba időnként látványosan játszva szerezte meg a győzelmet, pénteken este pedig már a horvátországi Dardán vesz részt az együttes egy nemzetközi tornán, szeptember 7-én pedig újfent hazai pályán bizonyíthat a Zunic csapat a Falco elleni felkészülési mérkőzésen.